Szia! Nagy örömmel osztom meg a hírt, hogy elkészült a harmadik aktiváció is, úgyhogy most erről beszélek egy picit. Ebben az aktivációban az akaraterő, a kitartás, a hűség, az elköteleződés, a határok kapnak szerepet. A határokról beszélnék egy kicsit, mert sokan vannak, akik valamilyen határ problémával élnek együtt, vagyis vagy nem tudják eléggé meghúzni a határokat. Lehet, hogy tapasztalod, hogy nem tudsz nemet mondani, túlvállalod magad akár a munkában, akár otthon, akár a emberi kapcsolataidban, barátaiddal, rokonaiddal kapcsolatosan túl sokat vállalsz magadra, vagy az is lehet, hogy úgy érzed, hogy rengeteg a feladatod, hogy túl vagy terhelve, túlvállalod magad. Szintén lehet otthon is, vagy a munkában is, vagy az élet bármely területén, hogy azt érzed, hogy nincsen elég figyelmed magadra, nem engedheted meg magadnak, hogy csak úgy lóbáld a lábadat napi 20 percre, mert azt érzed, hogy még ezt is meg kell csinálni, azt is meg kell csinálni, és sokkal inkább csinálod meg azokat a dolgokat, mint sem, hogy egy kicsit leülj és szusszanj, vagy olyat csinálj, ami téged valóban feltölt. Tehát van ez, amikor így nem tudod esetleg meghúzni a határokat, illetve olyan is van, hogy túl merevek ezek a határok. Márpedig az sem jó, amikor nem tudunk rugalmasan gondolkodni dolgokról, vagy nem tudunk rugalmasan együttműködni, vagy bizonyos helyzetekhez rugalmasan alkalmazkodni, vagy kapcsolódni. Tehát ez ebben fog segíteni, hogy a határokat úgy tud tartani, felhúzni, megtartani, hogy azok téged szolgáljanak, hogyha kell, akkor rugalmasan, hogyha kell, akkor stabilan, azt szolgálja, amire neked valóban szükséged van. Az akaraterőt is kiemelném, mert az is egy fontos terület. Hát nyilván az akaraterő az mindenhez kell, vagy nagyon sok mindenhez kell. Például ahhoz is kell, hogy leüljünk, és hogyha arra van szükségünk, akkor napi 20 percet lóbáljuk a lábunkat. Ehhez is lehet, hogy pont akaraterő kell. De lehet, hogy ahhoz is akaraterő kell, hogy napi 10 percet meditálj, vagy olyan dolgot csinálj, ami téged valóban előre visz az életedben, és nem csak bedarál a hétköznap. De nyilván ahhoz is akaraterő kell, hogy bizonyos dolgokat megtegyünk, felépítsünk, előrelépjünk, és ezt kitartóan végigcsináljuk. Nekem ez egy területem volt, most már sokkal-sokkal kevésbé, de nekem nagyon nehéz volt a kitartás is, hogy végigcsináljak bizonyos dolgokat, sőt a legtöbb dolgot, amit elkezdtem, ne ugráljak jobbra-balra, ne kezdjek el valami más csinálni inkább, ami nem is feltétlen könnyebbnek tűnik, hanem éppen aktuálisan izgalmasabbnak, vagy fontosabbnak, vagy éppen akkor ugye az van ott, és akkor azzal foglalkozom, vagy foglalkoztam, ahelyett, hogy kitartóan azt volna, amit elkezdtem. De azt hiszem, hogy ezzel nem voltam egyedül, úgyhogy biztos vannak még rajtam kívül, akiknek ezzel dolga van, vagy volt. Szóval, hogyha úgy érzed, hogy ebben erősítésre van szükséged, akkor javaslom ezt az aktivációt, mert ez is egy igen erősre sikerült aktiváció. A hűséget is kiemelném, mert ez is egy nagyon fontos dolog, és nem csak párkapcsolatban, hanem, hogy önmagad felé legyél hűséges. Hogy ez kicsit szintén kapcsolódik az akaraterőhöz is, az elköteleződéshez is, hogy elköteleződj magad mellett, hűséges maradj magadhoz, azokhoz a dolgokhoz, amik neked fontosak, amik téged előre visznek, amikkel te szeretnél foglalkozni, amilyen te vagy. Nem úgy, hogy idomulsz valamihez, vagy valakihez, vagy megfelelsz,
a bizonyos elvárásoknak, a családból hozott mintáknak, a társadalmi elvárásoknak, a munkahelyen az elvárásoknak, a párkapcsolatodban az elvárásoknak, hanem saját magadra legyél hűséges, saját magad felé legyél hűséges, mert sokkal jobban rendeződik köréd a saját életed, amikor saját magadra figyelsz elsősorban. Úgyhogy most ezeket gondoltam kiemelni, de örülök, hogyha bízom benne, hogy tetszeni fog ez az aktiváció is, és használd egészséggel.